Sziasztok srácok! Ebben a videóban kőpapírozni fogunk, és aki hamarabb beszerez 10 pontot, az egy tojást szítőr a fején. Na, kezdődjön! Kőpapírolla, kőpapírolla, egy kőpapírolla, egy kőpapírolla, kettő kőpapírolla, kettő kőpapírolla, három kőpapírolla, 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 négy kőpapírolla, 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 négy, három, kőpapírolla. mennyi? Négy, Kőpapírolla, kőpapírolla, öt négy kőpapírolla, hat négy kőpapírolla, kőpapírolla, kőpapírolla. hat. Milyen Vagy hat? öt hat. Milyen öt? 5-6. Ja, hat öt. Kőpapírolla. Hat hat. Kőpapírolla. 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 Ez már hanyadik? 8. Kőpapírolla. Kőpapírolla. 8, 7, Kőpapírolla. 9. Kőpapírolla. 10. Gyere. Az ez a pont. Hozzuk. Csak itt amúgy vannak gyerekek is. Az a baj. Léci, menj el! Na, most fogom szítőni a tojást a fején. De látszódik így? De várj, hogy vegyem le a pollepomot. Oké. Nyertem. Jó vagy. Fogd meg. Gyere, Sanel, tartsad Nem akkor. kell. Jó, hagyjad. Így látszódik? Igen. Így. Hogy így?